Na, gyerünk tovább. Magánszoba elhagyása. Mehet. Day it is today, baby. Today would be a very special day if your mommy hadn't. You're not born yet, but the more candles the merrier, right? Soon it'll be time for you to come out into the real world. I promise. And then we can have a real party. Happy birthday. Ez 6 darab gyertya amúgy. Mindegy, menjünk tovább, aztán meglátjuk, hogy mi van. Jó, következő úti célunk. Kikötő Gócváros. Az azt jelenti, hogy Főgócvárosba kell mennem. Check the terminal for available orders. All weapons will be locked until the... Vállal rendeléseket, rendelések ki, kriptobióta kézbesítése Főgócváros elkülönítő. Aha, Fragile-t kell megmentenünk. Irány. 3 kerekű? Van nagy hatótávolságú? Van. Mehet. De itt nincs út. Don't forget, that container isn't airtight. You can't afford to submerge it, even partially. És miért nem? De akkor lehet, hogy autóval kéne... Nem, menjünk motorra, elkerüljük akkor a vizet. Lerakás. PV-ellenes pisztoly. Hát, szinte leszek, mindjárt átnézem én ezt a dolgot. Lehet, hogy nem pisztolyt viszünk. Jó. Gépfegyvert vigyünk már. Vértasak meg gépfegyver, ez a 2 fog kelleni. Szerintem, de minden mennyiségben. Szóval magánszoba, lőtér, garázs, felszerelés gyártása, és nem lehet. Magánszekrény. Hát, meg ami van. Van egy gépkarabélyon, van kriptobióta, vértasakból egy. Vértasak van a magánszekrénybe, cipelés. Rögzítés, öltözék. Nem. Nem. Hol van itt is öltözék, keretés, szerszám, azaz. Hát ez szumi. És a közös szekrényben van. Vértasak van. Rögzítés, jó. Más nincs. Hát akkor menni kell. Oké. Ja, meg el kéne rendezni. Nem, ez nem jó így. Hát, miről maradtál most így hirtelen le? Jó. Hogy eddig figyeltél le? Ha nem, akkor mindenről lemaradtál. Na gyerünk? Hát akkor nem tudok mit mondani. Jó, el kell mennem a játék legelejére, ahol indultunk. Most visszajöttünk ide. Na itt lesz amúgy cumi fölmenni. Gócváros. Nem is tudom, hogy ezt hogy fogjuk megoldani. Amúgy, de komolyan. Nincs út, nincs semmi. Igazából így. Akkor a sztoriról maradtál le. Hogy kiderült, hogy a piros ruhás csajjal nagyjából mi lehet. As a result, everything you've built for us out here has been completely destroyed. The good news is, we managed to recover all cargo stored on site and transferred it to the Capital Knot City Distro Center. As for the not so good news,
Chiral printers are currently unusable due to the network instability. Given the circumstances, hogy you fogok might itt want to consider felmenni, turning to your talán fellow arra. porters for assistance. But I'll leave that up to you, Sam. I'm sure you'll come through for us. You always do. Egyet tudok, menni kell előre, mint az őrült. Jó, PV-k, PV-k, PV-k. Még egy kicsit előre gurulok. Jó, állj, leszállunk, és szétlövöm az összeset. Szóval leszáll. Jó. Megoldjuk okosba. Itt nincsenek? Mi? Azt hittem, hogy osztódnak. Na hát, akkor menjünk előre. Egyefene, nem tudok jobbat. Jó, ezt tudom, hogy... Tudom, hogy mi van. Jó, az a helyzet, hogy én nem tudok más irányba menni. Ez megjavít mindent. Le tudok itt menni, gyerekek? Gondok nélkül. Ne. Lőj, jó, oké. Ölt. Hova? Van egy aprócska problémám. A motor felrobbant. Más. Van már fönt? Mennyire hasonlít a gameplay-je ehhez képest? Jó. Nagyjából átjutottunk, és ott van egy jármű. Az kellhet. Jó, nyilván más a grafikája, eltelt pár év. Idegesítsél már, ez most valami vicc. Ez kurva jó. Megőrülsz amúgy.
Hol a búbánatban van? De várjál már, amúgy... Hát ez fájni fog. Állj már meg, hagyd dobjam már rá. Ebben már nincsen? Jó van, bébé, bazd meg, sírjál még, hát... Én értem a problémádat, de... Jó, akkor arra. Menj már, léci! Tényleg ennyire szerencsétlen ez a szem? Jó, nem tudok inni, vagy valamit csinálni ez a BB-vel. A BB elfeküdt. Járművünk nincs. Na most ugye hivatalosan az van, hogy vízhez nem érhetek. PC-re is jönni fog. A kérdés, át tudom ezt itt ugrani. Hát inkább nem. Megyünk egyelőre erre. Itt volt egy híd, de már ahogy nézem nincs. Hát, hogy... Mindegy, megyünk előre. Jobb ötletet nem tudok semmit csinálni, csak... Ameddig ide nem lesz egy létre legalább lerakva, vagy bármi, addig nem tudok átkelni a folyón. Bár ott lehet, hogy megpróbálhattam volna átugrani, de nem nagyon akartam volna. Sehol nincs. Létre van, ott van. Igen, az jó lesz. Jármű kéne nekünk. De amúgy a környezet az hasonló. Az egész mapot. Pedig nem kicsi. Aha, itt is ugyanaz van, hogy középső létre hiányzik. Nem tudok átmenni. Hát ez gatya.
Így, hogy nincs sehol egy jármű, ez így nagyon gyilkos. Jó megszivat a játék, hogy visszafelé szenvedjem a legtöbben. BB bedöglött. És erre itt vannak ezek a majmok. Muszáj vagyok átmenni. De hogy? Szerintem nincs nálam semmi, amit letehet. Nincs. Vértasakból van egy rahedli. Ott egy jármű. De bazzeg, az is amúgy hol van? A köcsögök kellős közepén. Érted, be van téve a szellemekhez. Megpróbálom kihozni. Nem fogom látni, mert a babicsek nem fogja jelezni. Az fix, hogy itt vannak körülöttem. Adott az. Látom rajta az esőcseppeket, hogy lepattog róla. De valami kommandós, öcsém. Akarodj! Van másik fegyóm. Körre töltve. Elvileg innen már nyugis. Adjuk azt a terrautót. Csak rábaszok vele. Mindenáron azt akarja a játék, hogy gyalogoljak. Úgy érzem, hogy ez egy ilyen... Nem tudom, egyszer semmit nem tudok kezdeni a helyzettel. Hát de ez gatya. Hát ez hihetetlen. De itt hogy nem tudom, hogy fogok átmenni. Még csak egy létrám sincsen. A híd nem működik, mert nincs hálózat. Igen, esik az eső, nem mehetek a hídon.
Amire van megoldás, megadok egy olyan nagy szörnyet, de az sem a legjobb döntés. Mindegy, menjünk tovább. Itt már amúgy majdnem ugrás távolságban vagyunk. De a baj itt a vízesés ilyen lejtő miatt be fog gyorsulni a víz, és amúgy szerintem mély is. Azt nem tudok átmenni. Ott egy jármű. Ez talán segíthetne. Nézzük meg. Én nagyon kíváncsi leszek egyébként a második részre, hogy mit fog tudni. Nyilván szebb lesz, de... Meg... Azt nem tudom, hogy jobb lesz-e, mert azért azt ne felejtsük el, hogy ez a játék nagyon ott van, tehát hogy nem vagyok akármilyen kreatív valaki, nem biztos, hogy másodjára is le tudják ezt hozni. Szerintem egyáltalán nem biztos. Magas a szint. Na most fogunk visszaérkezni a kezdőpontra. A most az még erős, de hogy most nem sokára. Már majdnem ott vagyunk. Ezt én nem hiszem el, de most már amúgy komolyan. Na, Dev, gondoltad volna, hogy a vége ilyen unalmas lesz? De nincs valami megoldás? Nincs gránátom. Pisztolyom van. Ilyen a világon, mint bazd meg. Bazd meg. Én nem tudom, Lou mitől szenved, de azt tudom, hogy én mitől szenvedek.
Vajon vissza tudok-e érni egyáltalán? Életben. Ja. Ne! Ott hagytam a ládát, bazd meg. Amit viszünk. Mindent ott hagytam, várjál már. Már van, csináltunk egy hete. Lego összerakó lehetett volna, mert vettem ma 3 legót. Úgyhogy igazából az már ott van a kanapén. Még el se kezdtem majd. De legalább van autónk, úgyhogy még nem is baj, hogy visszajöttem. Na go! Jó. Teherautó akuja majdnem lemerült. Beérünk vele a városba, vagy a végső métereket gyalog kell megtennem. Nem érek oda. Mi ez? Gigantus curvanius. Hol van a cél? Ott. Azok, ha ez engem megeszik, akkor én mit csinálok? Az meg a cuccaim meg... Na, hogy? De hogy öljem meg, hogyha a cuccaim kívül vannak? Pisztollyal? Ezzel amúgy sokáig fogom lövöldözni. Egy gigantikus karrier. Aha, várjál. Láttam én is. Add ide, add elő. Hol van?
Hol van? Jó. Hát nem tudom, hogy honnan fog előmászni. Aha. Haver csávó. Ez nem néz ki jól. Hűha. Dobjad? Nem nagyon messze van. Fölmegyünk. Várjál, mi van még itt? Marad ez. Jó, hát vagy jöjjön ki. Jöjjön elő újra, mert ez így. Ezt, hogy a szájába lőjek, hát nem igazán. Ő ezt nem akarja. Itt hirtelen nem látok semmit, jó. Figyelj, kezdjük el darálni. Nem tudok jobbat. Minden lövés. Tehát, hogy a hátán lenne egy olyan...
Jó. Vissza. Így meg lesz amúgy. Ennyi. Na. Menő, mert ezek ilyen kezek amúgy. Jó, hát nem volt egyszerű. Yes, you did it, Zap! Oh, I could kiss you, you sweet son of a bitch! I thought it was all over. Honnan jött ki a föld alól? Na várjál. Nem tudom, milyen vizet iszik a faszi. Igen, tegyük le ezt a sok szart, mert de a rakományom nagy része amúgy. Lerak. A szerszámtáska. Szerintem pont úgy jött ki, hogy el is fogyott mindenünk. Ja, katya. Hát menjünk először ide, de nekem már ez szerintem nem sokat oszt vagy szoroz. Hát már 10 000 fölött vagyunk. Jó. Oké. Király, és akkor lényegében... De ez mekkora szívás amúgy, ami most itt történt? De az utcaim egy... Nem azt mondom, hogy ez egy jó része, ami kellett volna, így kiesett. Mekkora aknavetőm van. És ide jövünk, nem, még beljebb megyünk. A játék teljes kezdőpontjára kell visszamennünk. Na, szerintem videó lesz, úgyhogy mindenki figyeljen. Thank heavens you made it. Fragile's been in a coma for a while now. But with all these cryptobiotes you brought, we should be able to bring her round. And with any luck, it'll only take a few more to get her back on her feet. You did well, Sam.
Le van kézbesítve a cucc. Küldetés teljesítve. 12. fejezet, kész. Sam, You're back. It must have been one hell of a journey, especially on your own. But now the whole team is together again. The whole team? Die Hardman too? Too much traveling to and from beaches in such a short span. Chiral matter contaminated her cells, effectively causing jet lag on a molecular level. Because of that, her homeostatic mechanisms were shaken. Don't worry, she's not in any danger, but she needs some rest. So where's the director? He's being looked after in another room. Bridges personnel found him lying outside the isolation ward, similar to when you came back from Cliff's Beach. Even after decontamination, she needed more and more time to recover. Sam, you made it. Hungry? Thanks. Looks like you need me after all. Who'd have thought? Anyway, clock's ticking. Am I right? Sam's here. The great deliverer. The only one who can reach Amelie's beach. You're in no condition to do this. It's not fair to you or Sam. In my own search for Amelie's beach, I have come to realize something extraordinary. If beaches were likened to a multiverse, hers would appear to exist on a higher plane than ours. I can walk the beaches of others, but hers is beyond my reach. It's invisible, inaccessible, even to fragile, I fear. Imagine it as a circulatory system, if you will. Each of our beaches is a single capillary, but Amelie's beach is the heart that pumps blood to the rest of us. Capillaries are subordinate to the greater whole, a whole governed by the heart, which gives direction, which dictates flow, which dictates everything, controls everything. Don't you see? She is in control. You may be able to travel against the flow and reach her, but having done so, if she does not wish to let you go, if she wishes to keep you, she can. Fragile and Die Hardman broke free from her beach, didn't they? I don't think it was any different from what happened to you. I didn't get out because I wanted to. I was forced out, repatriated, if you will, by her. Forced out? Why? This is only a theory, but she wants you to go to her. That's her final wish, don't you think? So that's it, huh? Amelie's the EE and this is her endgame. Just so we're clear, if I want to stop the last Stranding and come back in one piece, I need to go to her beach and talk her out of it. That about right? Correct. As cliché as it sounds, you're our only hope.
Though quite frankly, I doubt even you can change her mind. If you can't make her see reason, you'll have to kill her. And if you kill her... You'll save the world, but you'll be stranded outside of it. Forever. Szóval lényegében nem tudunk Might as well make it visszajönni. official then. You ready to deliver the package? I'll talk to her. Maybe she'll listen. But with the shape the world's in, it'll only be delaying the inevitable. Still, if it buys us time to try and build something better, a new lease on life, at least for a little bit, well, I can think of one woman who made the most of a chance like that. Nothing lasts forever, not even the world. But we gotta keep it going as long as we can, right? Patch the holes, change the parts, all that. So we can say we had a good run, that we lived. Thought you didn't like having to handle things with care. Because it was hard enough keeping my own shit together. Back when we met at the cave, the only thing I cared about was making it to the next sunrise. Sure as hell didn't care about America or the future. I was living a lie, hung up on past regrets. I was broken. But somewhere along the way, I started changing. Started meeting people that made me think that maybe it wasn't all bad. People that put their faith in tomorrow, and in me. That kept the lights on, and waited for hope to arrive. So I gotta deliver, for their sake. Even if it means you never come back? Fucked if I do, fucked if I don't, right? Take care of Lou. I will. Couldn't find a working still mother east of Port Knot City. Kid's done enough. No more. All right. I'll do my best to nurse our little one back to health. Cső, bunyesz. Okay, concentrate. Nem volt For szöveg. Emily. Pont jókor amúgy. Reach for her, Sam. Feel her. Hú, ez a csaj nem fog jót tenni. I know you love her. You love her. There. Na. Már nem tudom, hanyadik fejezet van. De már nem tudom követni a dolgokat. De mindjárt mutatom le a kamerát, megint videó, persze. Tehát már vissza se kapcsolom magamat, gyerekek. Fölösleges. Videó általán videó van. There you are.
13. fejezet. Megjöttünk a partra. Jó van. Bízom benne, hogy ez most már mászkálhatós lesz. Ameli partja. Na, ez volt a teljes játékunk vége, úgymond. Hamar felnőtt, előbb még baba volt. Igen. Hát elvileg itt vagyunk, Amelit meg kell találjuk. PB nincs. Maxot vízpartra dobta. Sodorta, igen. Tessék, de vitt a vége, mit szólsz? Mondtam, hogy örülni fogsz. Az egész játéknak ez volt a cél, hogy eljussak erre a nyomorult partra. Kész. Ezt leül meg. Bele a kőbe. Találnál szem. Benne van a lábunk a kőbe. Megint videó. Jenny. London Bridge is falling down. Falling down. Falling down. London Bridge is falling down. My fair lady. The last stranding has already begun. Amelie? You're too late. What took you so long? Your voice. You still don't know who I am, do you? Who are you? Sam. I knew you'd come back. Sam, listen to me. I love you, Sam. I'll be waiting for you on the beach. I've been waiting for you, right here, ever since. You were supposed to stop me. Stop all of this. Bridget? Yes. It's me, Sam. Where's Amelie? Where she's always been. Nowhere. My daughter, Samantha America Strand, doesn't exist. Amelie doesn't exist. Not in your world. I'm sorry, Sam. I've had to wear a mask for so long. Amelie and Bridget are both a part of me. What's this supposed to mean? Quiet, and I'll tell you. There is no time for questions. Listen. Just listen.
Én már nem tudom, hova figyeljek. Másra csinálok, csak folyamatosan figyelek. Ki gondolta volna megint videó. Hát azt fogom csinálni, berakom az összes részét így egybe. Amelie and Bridget, those are just names. What I am is an extinction entity. So, knowing what you know now, you have two choices. Just getting shot one of them. You wouldn't come back if it happened here, you know. You'd be straight on to the afterlife. But no. It's not one of them. Killing you would be a terrible mistake. I know that better than anyone. The last stranding has already begun. A seam has formed from my beach and the beaches of every soul in America. And soon it will be inundated by a vast surge of antimatter starting here. In a flash, this world will be no more. Consumed by an explosion. A big bang. So, that brings us to your first choice. Do nothing. Stay here with me and bear witness to the very end. Just watch it burn. Together. With me. Until the last flame winks out. Doesn't sound so bad, does it? Halljuk a B verziót. B-re szavazok. Az A verzió nem jön be. Mi a B verzió? Then there's the second choice. In expanding the network, you brought people and their beaches together, integrating them into a greater whole. Like this kipu. But in doing so, you also bound them to my beach. The very beach where I opened the gates to the other side. You can't stop what's coming. But if you cut me and my beach loose, perhaps you can stop it from spreading. You might just prevent the last stranding. And mankind will live to die another day. And it doesn't have to end here. But it does. The beach is doomed no matter what. One look ought to tell you that. Which is why we must sever our connection. Nekem van egy ötletem. Én visszamegyek, ő lelövi magát, és akkor... You can't stop the inevitable. The sixth extinction will happen either today or tomorrow. You can either end it with dignity, quick, clean, and in a flash, or you can struggle in vain, knowing full well what's waiting come the finish. Those are your choices. Én lelövöm, az nem gond. De akkor nem tudok visszamenni. Miért nem lövi le magát ő? Előbb én meg visszamegyek. Perhaps you still have a chance to stop this nightmare. You brought the world together. You have the right to decide. Pull the rope or cut the noose. But whatever you do, don't hesitate. I'm ready, Sam Strand. Make your choice. De, és ha lelövöm, igazából tök mindegy, mert ő így se úgy se létezett. I don't know what to do. Sure you do. Ha nem, van lehetőségem nem lelőni? Azaz. Nekem kell lőnöm. Jó, essünk túl rajta amúgy, mert már...
Kifagyott, bazd meg. Most akkor mi van? Ez egy szar. De most ez mi ez a fasság? Gyere vissza, némber! Belefolytalak a vízbe. Hát ez mi? Ennek biztosan így kell lennie? Nézd már, mit művel. Hát ez mi a fasz? I'm here for you. Always. Like you were for me. Nem értem. Ez volt a C-verzió, gyerekek, szerintem amúgy. De ez volt a C-verzió. Here. It's a dream catcher. Nem, ez nem volt egyik se. Ilyen opció nem volt. And I'll keep the nightmares away. I'll always be with you. When you're all grown up, you'll need it to make us whole again. And when the time comes, you'll have to stop me. You are the only one who can. Promise you'll remember. Sam, I'll be waiting for you on the beach. I remember. You knew. You always knew. I did and I didn't. I had so many dreams of the future. I didn't know which ones to trust. Which is why I decided to share them with you and the others. But to connect the dots, to make sense of everything, you need perspective. You need time. Time has no meaning to me. I am not a line. I am a single point. Which is why all I could do was just show you the choices and let you decide. Our nightmares are your dreams. You found the common thread, the strand that links them together. And you did that the only way possible. To live life one day at a time. Thank you, Sam. A gun won't help you here. But it still has a role to play. It was the bonds between people that brought the world together. And if that is what matters most to you, then I will stay here on this beach. And I will shut myself in and the rest of you out. Shut yourself in. Come on. Once the last stranding starts, it can't be stopped. I can't go with you. All I can do is try to spare you the worst. Why do you have to stay on the beach? Sam, I am the beach. And I must stay here and ensure that the extinction happens. Even if it takes tens or hundreds of thousands of years. Alone? That's what an EE does. If I had just done my job, none of this would have happened. But I couldn't take it anymore. I got so tired of waiting, and I figured that no one would blame me if I just got it all over with. So, that's what I did. Sounds like hell.
You and the others came together, connected. And you may be living on borrowed time, but you still have hope. Before each of the Big Five, life rebelled. They fought back, evolved in order to survive. The extinction isn't just an ending. It's an opportunity. Atomvillanás meg ott megy a háttérbe, bazzeg. To pay the price for that. To be the sacrifice. Then so be it. Even if we aren't together, we will always be connected. Goodbye, Sam. Na, jött a nukleáris robbanás. Gyerekek, már a szín is elment. Nem csak itt minden van. Már nincs szín. És köszönöm, összevágom a játékban lévő összes videót, és kapunk egy, de én szerintem 15, minimum 15 órás videót. Most akkor meghaltunk. A gun won't help you here, but it still has a role to play. Aha, Antarktiszon vagyunk. Szempartja. Most hova menjek? De azt mondta, csak futni kell a parton, nem? Hát akkor ott kötünk ki. Hát akkor fussunk arra. Ők is erre futottak amúgy. Szóval menjünk a picsába arra. Norman Redus. Dev, te itt vagy még? Nem, feladta a csávó. Metz Mikkelsen. The End. Türke egyéniség, de személy. Hát akkor meghaltunk, basszus. Ennyi volt. Tudom. Roy Baker. Látod, ő volt az egyik PV. Igen. Színész. Én elfutok oda a túlpartra. Emily O'Brien. Halló, hol vagyok? Álljál meg. Bazzeg, visszadobott ide. Most ez lesz a vég? Itt pusztulunk meg a izén? A parton? Az kurva izgalmas lesz. Kemény. Hallgass és megtudod, kérdésekre nincs idő. Kiskorodban sokszor voltak rossz számait, folyton sírtál miattuk? Olvassátok szépen ti is.
as long as I can remember, I've dreamt of the beach. Not just while sleeping, in my waking hours too. In my dreams. Igen, én vagyok az új Beach. And so many times. Countless past extinctions that decimated life on this planet. Again and again and again. At first I didn't understand what I was seeing or why. And that wasn't the worst of it. There were other, more terrible dreams. Dreams of death and destruction. Of a massive extinction to come. Like this one. And I would always be the one to end it all. To bring about the last stranding. As I have today. Persze, mehetünk tovább. Szemből hupikék törpikedett. Nem, hát ez itt a vége, nem? Hideo Kojima, Original Story Game Design. Tessék, Dev, mit szólsz ehhez? Megérkeztünk a játék végére. Írta Hideo Kojima. Rendezte Hideo Kojima. Kenji Yano. Ő is írta? Na várjál, ezt ketten írták, akkor még Kojima a sztár, nem is értem. Hát nem biztos. De így el nem csak az ő keze munkája ez az egész. Van Shinkava. Pressed gun. Udder Agent, figyelj, amikor mondom. A 9. résztől, 9. fejezettől kéne akkor utolsó, hát tegnapi vodok, meg talán a tegnap előtti. Azokat végzett, akkor érteni fogod. Amúgy kb. utolsó 5 fejezet kell hozzá. De figyelj, már csak maradj itt. De még itt, nyugi. Nézzetek. First operation. I was only 20. Milyen műtét? Hát nem is élt. I opened Köszi a követést. But the moment I came round, I was back in the hospital bed. I was split across 2 worlds. Bridget, my ha in that one. Amelie, my ka in this. Ezt én se értem amúgy. Somehow, Tegnap the előtt. two of us managed to coexist. Igen, a motorfestet, ha megnézed, akkor érteni fogod. Our ages began to diverge. Bridget's body got older, while the beach kept Amelie's the same. So I came up with a story. I told people that Amelie was my daughter. A daughter with a debilitating condition and an absent father. Te nem az. Look. Amelie. Is French for soul. A soul that's a lie. There was no Amelie. Only me and the beach. I thought it was a curse in the beginning. But later, I started thinking, maybe I can use this. I tried to find out more about the beach. Because understanding the beach had to be the key to interpreting my visions of the future. Amúgy igen, magas sarkúban ilyen köveken jól lehet nyomni. Na, tovább. De hogy ne unatkozzunk. Ott tartok, hogy már cigizműletesen megyek el. Sakamoto. Technical Director. Rázhatunk itt. Makoto, Kunio,
Takehiro. Hát megtanulok a végre japánul. Masao, Tamasa, nem, Tomosawa. Komoly programozók vannak. Makoto Abe. Őket mind ismerem. Spana, itt van a kőbánya alsón lakik az összes. Fumita Miyauchi, Norhito Hatakeda. Kőbánya alsón, a panel soron. Az összes, nem tudom. Taka ki, várjál már. Ne, ha megint összeesek. Várjál, megint videó lesz, tuti. Yuta. Hoshino. Ezek amúgy csatahajó nevek. Az első világháborúból. Az összes. Yusuke Nishida. Akkor azt gyomorod. Masa Yuki Kobayashi. Hát ez kurva jó, várjál. Hát nem kéne őket olvasgatnom. Kataro Mori. Nem, Kotaro. Ez valami markolónak a márkája lesz. Hiroaki Arai. Hiroaki. Jó, vagy Akoi, vagy mi volt? Minden nem is nem látom. Hát ő is belefárad. Kobayashi, az igen. Hát az is itt van, mindenki itt van. I realized the beach was connected to the world of the dead, which meant that somewhere out beyond it were the memories of time itself, including those of every organism that had ever lived. Én filmesen mozgatom a kamerát. Biological history, a history that might even stretch back to the creation of the universe. Várjál már. Nagyon sokkal közelebb jön, akkor itt 18-as content lesz. We were unbound by the restrictions of time. Simulations that would have taken years or more were simple and effortless. Everything that the Earth had lost and forgotten could be reconstructed and reclaimed. But shortly after we began our research, America saw its first void out. I thought I was running out of time, that my nightmares were becoming a reality. So I raced to complete the chiral network as quickly as possible. The past held all the answers. If only I could find a way to piece them together. A network that bridged our world and the beach. That might do it, I believed. So I started researching bridge babies. Children bound to the world. Amúgy most nagyon, szinte mindent elmond. Aki nem érti esetleg. Extinction entity to come into being. What was the reason for the previous 5 mass extinctions? The answers to those questions would tell me how to stop the 6th. I founded bridges, more determined than ever to build a chiral network that would cover all of America. But the longer I fought my war against the inevitable, the weaker I became. My Ha had cancer. The beach's punishment, maybe, for not playing along like a good little EE. And then, just like that, my Ha was gone. I couldn't finish what I'd started. So, I asked you to do it for me, and you did. You helped us complete the network, helped us to reclaim everything the universe experienced from its inception to this moment. Every mystery was ours to solve, like this one. Once, there was an explosion. A big bang that gave birth to time and space. Thing is, it was more like a big fluke. All that matter and antimatter should have canceled itself out, leaving nothing. But somehow a tiny speck of matter survived. Just enough. Enough to make this world and everything in it. A world that shouldn't be, a world out of balance. Order inevitably gives way to chaos. Everything that lives must inevitably die. It's like the universe is trying to return us to the nothing we came from. Maybe the Big Five were its best attempts to finish us off.
Somehow, life always managed to survive just enough. Enough to thumb its nose at the will of the cosmos. You know, I'm starting to think that extinction might be the key to overcoming total annihilation. It forces life to fight to survive, to endure, to exist. That's why the Big Five ultimately rekindled life instead of extinguishing it. From the ashes of the dead rise the living. Stronger and wiser. Inheritors of the legacy of existence itself. They defy the universe and refuse to surrender. They say, we're just getting started. Extinction is an opportunity. Csak azt nem értem, hogy most mit magyaráz, ha előpusztul el a villanásban a saját partján, ami ő, mert szemet elküldte előtte ide. Nem tud... Figyelj, meghaltam. Hát azért vagyok fekete-fehér. Meghaltam a picsába. Nem tudom, hogy most... Ezekre nem vágom, de ott azt is mondta, hogy velem marad örökké. Hogy ott lesz mindig. Valami ilyesmit mondott. Olyan kérdéseket, azt sem tudjuk amúgy kicsoda még mindig. Na de várjál, akkor... Na futok. Masaki Kawata. Igen. Kota Hirasawa. Yasuhiro Ikoma. Ez, így van, így van. Utás előre. Akira Anamura, de megállok, akkor jön tovább a felirat? A végtelenségig? Igen, Tusamo... Nem, akkor is összeesek be, az meg tetszik, hanem... Mashiguchi. Tamagotchi. Futochi. Megint kezdődik. Amúgy a végtelenségig vannak itt a videók. Most is gyártják, és a háttérben frissül a játék. 100 év múlva is itt fogjuk nézni a videókat. Sose fogynak el. Folyamatosan gyártják őket előre, és a játék automatikusan frissül. I pulled the trigger twice that day. I knew at once I'd made a mistake. I found your beach and looked everywhere for you. Sam. There you are. Hoppá, kicsi szem. Át tudom ugrani. Elnyomjam? Nem töltük fel, csak neked. Igen. Nekünk. Veletek együtt. Mert ti is itt vagytok a parton. Nem szabadulunk a büdös életbe. Na. Gyerek is felsírt ennyi videótól. A macska is elment belőlem. Ó. Uder Agent. Ha tudnád azt, hogy ezekkel a poénokkal lehet még a végén beletalálsz amúgy, csak szólok. Itt nincs, itt minden vicc félig igaz. I wanted to set you free from death once and for all. It's okay. Semmi baj. De amúgy kicsoda szem. I know the way. Mert ugye az anyja nem lehet az anyja, mert nem tudod szülni. Ha figyeltetek. But in doing so, I upset the fundamental balance between life and death. Ugye? I just wanted to save you. Daryl Dixon? Igen, tényleg. Ezek az álmai a Walking Deadben, ilyeneket álmodott, mert annyira zombiktól kikészült, hogy... I am an extinction entity. It's my fate to lead our species to extinction. But that moment, you became part of that fate. You became a repatriate, and dooms started spreading my nightmares to others throughout the world.
It was me that got you and everyone with dooms into this. Not long after, a death stranding occurred. The dead clung to our world, and BTs used my beach to cross over and devour them, triggering more void outs. A catalyst that would set the world on a path to extinction. It was my duty to serve as a sacrifice, to wait and watch it unfold from this beach. That, or hasten the last stranding and end this slow death. Given these, my only options, I chose to end it quickly. But to trigger the last stranding, I needed you, a part of me. Here too. I would be able to witness extinction consummated with you by my side. But now that you're here, there's another choice. You can cut me off. An EE doesn't have that option for itself. But in my nightmares, I saw another future. One that you chose. One where extinction is hope against total annihilation. Szóval Sam halott csecsemő volt, ezért a nőci nem tudta elpusztítani, mint kihalási entitás, ezért inkább életre keltette. Tök logikus. Mi van? Hát gyerekek, majd a második részből kiderül. The end. De viccelek, a kamerát kitakarom a szöveget. Ilyenkor nincs facecam. Videó van. Javasolhatom a nézőknek, aki most bezárja a live-ot, hogy bassza meg ennyi volt, ne tegye, jó? Csak mondom. De csak egy jó tanácsom, úgy nyugodtan, persze, nem gond. Én elfutok, ennyi volt. Gyerekek, még játszhatok a feliraton is. Jó, a bunyász, hát az másik dolog. Geri, írok neked valamit DC-n, írjál már nekem vissza. Egy fontos kérdés. Nagyon fontos. Úgyis megy a felirat. Találjalak meg. Itt vagy. Nem tudom, belementünk. Semmi. Na, megint elfáradunk? Persze, hogyne. Na? Mi legyen? Most megvárom a felirat végét. De bevörülsz, hogy vége. Őszintén. Milyen érzésekkel tölt el, hogy
Vége a játéknak. Mi amúgy folytatnád? Tehát, hogy szeretnéd, hogyha folytatódna? Nem tudom, ha mi meglátja. Hát 11 óra van. Mindjárt már meglátjuk. Elfutkorászok a felirat végéig. Legalább edzésbe tartom szemet. Vár már mondjuk szellem, szóval tök mindegy. Nem, ma nem nyomom a maraton NFS-t. Jövő hét az gázos, de igen. Már nem mondom többet. Ennyi volt. Azt a múltkor kinyomtuk mi is. Mármint itt. Előbb-utóbb úgyis vége van. Ott a vége. Kojima Production CO Ltd. Ott megy az utolsó szöveg. Van nálam egy stukker, azt láttátok? Amit eldobott a vízbe, csak mondom. Ott van a gatyezba. Hopp. Mekkora köcsög amúgy, hogy örökké itt futkorázhatok a parton. Várjál. Na most... Amúgy egy halottnak minek fegyver? Azt nem teljesen értem a logikát benne. But it still has a role to play. Csatlakozás az élőkhöz. De kilőttem belőle az összes lőszert, azért nincs benne. Listen, Sam. I was the one that brought you and Cliff together again. There was something I wanted you to know. You were never abandoned. And you're not alone. Don't you see, Sam? You have to live. De nem élek. Honnan énekel? Ott. Ne fáradj már el. Na, nagyon a part felé, ott van. Don't give up. You're still connected.
Boom. Rendelés. 69 a számú rendelés. Most visszanyomtam itt a facecamot, de amúgy nyomatom is le. Mondtam. Na is. For too long have we lived as strangers to one another, divided by walls built to keep us safe. But now, with the completion of the chiral network, we may at last move forward as a people united. Today, we come together to celebrate the birth of a new nation for a new world, the United Cities of America. I once took an oath to support and defend the Constitution of the United States. And though that proud republic may be no more, we remain. And so, as your president, I hereby swear to support and defend you, the people. Let there be no more walls between us, nor masks to hide who we are. Szóval miért lettem kukás? Let there be a new America. An America where we can face one another, where we can speak our minds and open our hearts. The old ways die hard, but I believe, my fellow Americans, that we have the strength and the courage to rise above our past and embrace our future. The Death Stranding is a part of that past. An enduring shadow, a constant reminder of what could have been. Ja, hogy ott vagyok én. That we stand here today is testament, not to the greatness of any one individual, but to our capacity to come together, to the bonds between us, to our collective greatness. All things must come to an end, ourselves included. But as long as we savor each moment, find joy in the promise of tomorrow, embrace hope, and reject despair, we will endure. President Bridget Strand and her daughter, Samantha America Strand, sacrificed everything in their pursuit of hope that we, the people, might be whole again. That they are not here today to see the fruits of their labor fills us all with a profound sadness. But we find comfort in the knowledge that their memories will live on in the chiral network and in our hearts. We will always remain connected. There is another hero in this story. One whose achievements seem destined to go unrecognized. America still needs that hero. That person without whom we would not be here. Now, the name is unimportant, but you know who I mean. And for that unsung hero, I have a message. It was you who brought us together. You who made us whole again. And while you and I will eventually pass on... Going somewhere, Sam? Tired of being the unsung hero? No, I'm done is all. She's gone. Come on, wait. There's something I need to tell you. Huh. This doesn't bother you anymore? Well, that's great. Now, wouldn't you like to know how we brought you back from the beach? We were going to use the doll, but didn't have one handy, which is when I remembered something else. Not what I think it is.
Yes. What could be more connected to Amelie's beach than President Strand's umbilical cord? Hartman thought that's why she left it with me in the first place. Unfortunately... It didn't work. Yeah, she'd already cut her beach loose. It was just gone. We didn't know if that meant she dragged you into the great beyond or sent you to some other beach. We were really racking our brains. Hartman and Mama split up and started searching every beach you might feasibly have washed up on. We looked for a month with absolutely nothing to show for it. A month on the outside. How long on the inside? Trust me when I tell you, you don't want to know. But don't worry. We found no signs of accelerated aging. In the end, this is what led us to you. Just when we were about to give up, Die Hardman reminded us about the revolver. So, we tried to follow it, and it led us to a far corner of your own beach. And bingo, there you were. Mama made visual contact first. She was able to see you from her vantage point on the other side. She informed Lochna via their connection, and Hartman confirmed your location during his subsequent NDE. The plan was for Fragile to, in essence, slingshot Lou and me to your position so we could rescue you. But it's not so easy to send multiple individuals to another person's beach for an extended period of time. And that's where the umbilical cord came in. We wove these from President Strand's DNA. They serve as a single knot that binds us all. The President must have known all of this would happen. Ironic, isn't it? The gun that set this whole mess in motion ends up being the key to saving you. Amelie, she said it had another purpose. Not a weapon, but a lifeline. A stick that became a rope. I suppose that's one way of putting it. Oh, Sam. You have no idea how long I've been waiting to give you a hug. Got something else to tell you. Top secret. It's about Cliff. Bibi's mother's name was Lisa Bridges, Cliff's common-law wife. Lisa Bridges? Now, Cliff was killed by a man identified in the records only as John. Former U.S. Special Forces. Quite good at it by all accounts. Later appointed as an aide to the president, who used him for most of her wet work. The records go on to state that he vanished after Cliff's death. A warrant was put out, but he was later found dead. Turns out some people die harder than others, though. Dear John donned a mask and reappeared with a new identity. But you can't fool the chiral network. We restored the old records, and Mama hid them deep in the archives. You're the only one besides us with access privileges. Take a look if you're so inclined. But don't say I didn't warn you. The president's got some dirty, dirty laundry. I don't trust him, but I'll work with him if that's what it takes. We'll talk later. Sam. I don't expect you to forgive me. But would you hear me out? I killed Captain Clifford Unger. I would tell you I did it for America. For love of country. But I didn't. I did it for her. Because I loved her with all my heart. She was everything to me. Everything. Now, I'm not trying to make excuses. I
I just want you to know that not a day's gone by when I haven't thought about it. Time didn't help. Or the mask. Please, let me finish. The captain, saved my life. You know why they call me Die Hardman? Because he wouldn't let me die. He brought my sorry ass back home every time. And I loved him as much as I loved her. And when he stared me down, that ghost, I knew he was here to kill me, to make it right. And why shouldn't he? Why didn't he? He couldn't save his kid, his baby. And that's what brought him back. I guess when he saw I was trying to do my part for America, he remembered who he was. And he forgave me. God! But I don't deserve it, God damn it! There is no atoning for what I've done. God! No. But maybe this is the next best thing. Maybe he brought me back from the beach for a reason. One last time. He wanted me to do this. To keep on being Die Hardman. No. He didn't. Nobody wants a president who acts like they're immortal. And if you're not scared of death, how can you value life? And life is pretty fucking fragile right now. And yeah, the old ways die hard. But that's what's gonna have to happen if we're gonna come together and build a better America. That gun won't help you here. That's her words, not mine. Thank you, Sam. Most már lassan ott tartunk, hogy a fejezetek videókból állnak. Hey, Sam. Been waiting for you. Lou? Dead? Poor thing was never truly alive. Not in this world, at least. The decommissioning order finally came through. Can't risk necrosis. The body can't stay here.
I thought you might want to take care of it. You could try taking Lou out of the pod just to see what happens. But that would be in direct contravention of an executive order. And there are laws about that kind of thing, now that we're a nation. I just couldn't bring myself to do it. But if the alternative is defying the president, I can't do that either. Not me. All right. I'll go to the incinerator. Before you leave, I'd like to check something quickly. I just took your cufflinks offline. In that state, there'd be nothing to stop you from removing them. If you did, the UCA wouldn't know where you were or how to find you. You'd be invisible. When you use the incinerator, you'll be reconnected to the network automatically. I trust you'll remember what I said. Szóval, ha nem viszem el a hamvasztóba, addig láthatatlan maradok. Thanks for everything. How's the weather? Don't think you'll be needing an umbrella. I decided to follow my father's dream after all. Don't worry, I won't get mixed up with any terrorists this time. UCA's got my back. We're the first private delivery company to get the official approval. Sounds like you're moving up in the world. Congratulations. Thanks. Wait, there's something I have to tell you. I didn't shoot Higgs. Couldn't pull the trigger. So I let him choose. Death or eternal solitude on the beach. Fair enough. You never did like breaking things. That's right. I find and fix what's broken. And reconnect. I'm fragile. But not that fragile. Wanna come work for me? Could use a man like you. The world's still broken. Same as before. What isn't? But we're still here. We're still chugging along. Not everyone. Not me. Come on. You put America back together, didn't you? Doesn't mean there's a place for me. I've got no ties to anyone or anything. I might as well be dead. I felt like that when we first met in the cave. I still do. Don't act like you're the same person. You've learned how to touch, to feel. You've connected with people. With us. Everything I touch, I lose. Sam!
Gyerekek, itt nyomunk egy mentést, mert ennek most nem ugrok neki. Hát, nem tudom elmenteni? Ez hihetetlen. Rendszer, mentés, így már jó. Jó, és hétfőn folytatjuk innen. Oké? Tetszik, nem tetszik, ez ma nem derül ki. De az utolsó fejezetet akkor hétfőn befejezzük, és akkor lesz mellette más is. Vagy vasárnap, majd meglátjuk. Hát ilyeneket itt is. Nem tudok mit mondani. Na, gyerekek, jó éjszakát mindenkinek, jók legyetek, de. Úgyhogy igen. Na. Na nézd meg, már chat is elmászik. Na, jó ét mindenkinek, szervusztok, sziasztok, jók legyetek, cső.